Sziasztok! Sziasztok! Egy újabb vloggal jelentkezünk, és ha minden igaz, akkor a mai kis filmünkben szeretnénk bemutatni nektek, hogyan szereljük be az autót belülről, hogyan teszünk padlószőnyeget, miket teszünk be magunkkal. Ezek még ilyen kezdetleges dolgok, lehet, hogy van olyan, amit majd még utólag fog bekerülni az autóba, de ezek olyan dolgok most, amire azt gondoltuk, hogy ilyen alapdolgok, és feltétlenül szükségünk van rá, de ez idővel majd ki fog derülni. Szóval az a helyzet, hogy találtunk a padláson egy régi ilyen padlószőnyegszerűséget, itt nálunk mokettának mondják. Én most nem tudom ilyenek pontosan mi a megnevezése, de valami kéne alulra erre az OSB falemezre, legyen egy kicsit olyan otthoniasabb, olyan másabb. Erre jön majd rá ugye a matrac. És akartunk menni és venni egy valami padlószőnyegszerűséget, amit majd ráteszünk. És eszünkbe jutott, hogy a padláson van egy régi, ami régen volt nekünk a szobába. Felmentünk utána, a tegnap lemostuk, kimostuk, felmostuk, leszappanoztuk, fellöblítőztük, kifacsartuk, megszárítottuk, mindent csináltunk. És most bevágjuk, és meglátjuk, hogy fog passzolni. Feleségem is kiveszi a részét belőle, ő is dolgozik. Ügyes vagy? Köszönöm! Most kint vagyunk itt az én kis műhelyembe, le van vágva, és most próbáljuk a széleket tűzzel, lánggal, hát igazából egy ilyen kisebb gyújtóval eldolgozni, hogy ne koszlodjon. Jól sikerül, jól megyen egyébként. Ügyes a párom. Moketta, mi ez? Milyen padlószőnyeg? Padlószőnyeg. Padlószőnyeg. Be van téve az autóba. Az első részét, ami a fejtámlánál van, azt rögzítettük, mert azt külön ki tudjuk venni egybe az alsó résszel. A többi részét viszont nem, az csak le van helyezve, viszont annyira tapad és annyira stabil, hogy nem tud csúszkálni. Úgyhogy Gavica bármit is fogod csinálni éjszaka, akármilyen mozgási műveletet hajtasz végre, az stabil lesz. Éjszaka nem sokat szoktam mocorogni, hát alszom. Jó, meglátjuk. Most még, amit megcsinálunk, vettünk, illetve rendeltünk, a párom rendelt szúnyoghálót az autóra, azt fel fogjuk tenni, hogy lássátok, hogy azért mégis hogy néz ki, amikor aludni fogunk és szeretnénk szúnyogmentesen lehetőleg eltölteni az éjszakát, illetve feltettünk az autóra még egy ilyen lég elterelőt, aminek az a célja, hogy az ablakot le tudjuk húzni így résnyire, és nem esik be az eső, eddel a levegő az viszont bejön, és a szúnyogok sem jönnek be. Szóval reméljük, hogy ez elegendő lesz szellőzésképpen éjszaka aludni. Az első két ajtónál meglátjuk. Igen, most még várjuk a matracot, ugye, az le van rendelve, várjuk, hogy jöjjön meg, és akkor azt is majd a helyére tesszük. Tehát egyik szúnyogháló már fel van téve, most jön a másik.
Itt az a lényeg, hogyha nem esik az eső, akkor az ablakot teljesen le tudjuk húzni, és elviekben duplán zár a szúnyogháló, véd a rovarok ellen, meg a szúnyogok ellen. De ha esős idő van, akkor ugye itt vannak ezek a légelterelők, én legalábbis úgy hívom őket, ezek, igen, amit mutat a párom. És akkor az ablakot le tudjuk nyitni így résnyire. Ez egy olyan, 7-8 centire mindkét oldalon, és ugye ott már nem tud beesni az eső, és szellőzünk. Így van, másikat is. Útra kész, de csak majdnem. Szóval így néz ki az autó belülről, ami nekünk egy ágy tulajdonképpen. Erre még jön a matrac, 10 centis vastagságú szivacs matrac, valami spéci, nem tudom milyen. Azt majd be fogjuk vonni lepedővel, majd meglátjátok hogyan, és készen van az ágyunk. Ezt a részét, ezt a padlószőnyeget itt hátul, ezeket nem fogtam le, erre majd úgyis rájön a matrac, nem csúszik, mert tapad. Ugye ez is tapad, és ez is, úgyhogy nincsen baj vele, mert akkor így könnyen ki tudjuk venni, mikor az autóból szeretnénk csinálni egy hátsó üléses személyszállító autót, de nekünk ez többnyire, mint mondottuk, ez arra szolgál, hogy kiránduljunk. A fiókok azok itt lesznek, majd meglátjuk még egyébként, hogy a fiókokat hátul hogy dolgozunk el. Szerintem nem fogjuk valamivel festeni, de jöjjön meg a matrac, és aztán folytatjuk. Igen, ma megyünk egy rövid kirándulásra, nem lesz hosszú, délután indulunk el, és ott alszunk valamerre, fogalmunk sincs merre, és holnap estére érkezünk haza remélhetőleg. Nézzünk utána, hogy mik azok, amiket mi úgy gondoltunk így elsőre, hogy bepakolunk az autóba. Őszintén én szétnéztem így a dolgok között, és nagyon sok minden van. Még egyelőre nincs tetőcsomag tér sem, úgyhogy ez minden belül az autóba kell menjen, hogy még mi is elférjünk aludni. Hát meglátjuk, hogy a Gavica mit szedett össze. Na hát körülbelül ezek lennének így hirtelen elsőre. Mivel sajnos a matracunk még nem jött le, ezért ma kipróbáljuk, hogy milyen paplanon aludni, tehát viszünk magunkkal 2 darab ilyen nagy paplant. Reméljük, hogy most ez megteszi, és jövő hétre ígérték, hogy lejön a matracunk egy kicsi késéssel, de hát most ez van, akkor tervet módosítunk egy picikét. Igen, a matrac le kellett volna jöjjön, de nem érkezett meg. Na mindegy. Tehát most jelenleg ez lesz ma este a 2 Hát alvó. ez lesz a matrac helyett, igen, a 2 paplan Igen. lesz a matrac helyett. Aztán készítettünk hálózsákot, párnákat, azért betettünk egy ilyen felfújhatós matracot is, még meglátjuk, hogy ennek mi lesz a sorsa. A hátizsák a bakancsokkal, ugye az feltétlenül szükség van rá, és nem maradhat el. 2 széket teszünk be egyenlőre. Egy asztalt, az látszik. Egy asztal, tehát ilyen alapfelszereltség dolgok, hogy só, cukor, ugye, hogyha egy teját szeretnénk készíteni, bors, piros paprika, ebben szárított fokhagyma van. Tettem be azért egy kis kakót, hogyha ne talán tejbeglis szeretnünk készíteni reggelire. Mert én szeretem. Ugye 2 pohár, egy merőkanál, serpenyő, tányérok is ilyen Konnyakendő, aztán edények, tettünk, amiben ugye lehet pucolni és keverni. van betéve hosszabbító, azt azért tettük, hogyha esetleg kempingre megyünk, vagy valami olyan helyről van áram lehetőség, akkor nagyon sokszor az volt a baj, hogy nem volt hova dugjuk a töltőket, meg stb. Van lánc, de nem azért, mert szeretjük a perverz játékokat. Az azért van, mert ha erdős helyekre megyünk, már pedig nagy valószínűséggel oda szeretnénk menni, akkor ezt a csüngő kis széket, amit itt látok, és amit nagyon-nagyon szeretünk, akkor azt fel tudjuk akasztani fára. Ugye van olyan karabinere neki, és tudunk csüngeni a fán, ülve. Társasjáték, amit nagyon szeretünk, ezek ilyen párosban. Hát igen, amiket ketten is lehet játszani.
Igen. Aztán ott a dobozban evőeszköz és egy kicsi vágódeszka. Igen, vannak italok, az fontos. Vannak bográcsok, amiből fogjuk enni majd a levest, amit vagy kint a szabadban tüzön, vagy pedig ezen főzünk. És van egy ilyen cseretartalék kis gázunk is, gázpalackunk. Meg van egy napernyőnk, ha véletlenül a tengerpartra keverednénk. Egyéb? Hát egyéb egyenlőre még ennyi, szerintem idővel még lehet az edényeket is le fogjuk cserélni, de ez most ilyen kezdetleges csomag. Nézzük meg az autót, hogy az is el van készítve. Belül, mi mondottuk, már elrendeztük a padlószőnyeget, a mokettát, mondjuk úgy, már van benne 2 párnánk. Ezek már rögzítve vannak. Na most, hogy tudunk ide mindent bepakolni, ezt megmutatjuk nektek, aztán meglátjuk, hogy mi jön ki belőle. Szerinted Davica be fog férni? Szerintem igen, be fog férni, figyelembe véve, hogy milyen nagyok a fiókok, minden be fog férni, és mindennek meg fogjuk találni a helyét. Ennyire bizakodó vagy? Igen. És akkor most igyekszünk mindennek megtalálni a helyét. Így nagyjából, ahogy én elgondoltam. Miért pont a jobb oldali fiók? Hát mert úgy most szimpatikusabb. Mindegy volt, hogy jó. melyikbe teszem. Látjátok, nekem milyen jó dolgom van, én csak filmezek. Abba igyekszem betenni az edényeket. És a másikba pedig jönnek az ilyen evőeszközök, meg ilyesmik. Egyébként Davicáról tudni kell azt, hogy ő nagyon, de nagyon szeret ilyen összerakós játékot játszani, és az edényeket, meg bármit, ha megyünk akárhova pakolgatni, imádja be. Most puzzle-özünk. Puzzlezni, igen. Hogy azért mindennek meg legyen a helye, és mindennek férjen. Ott a kókusz is. Kókusz nem fog jönni velünk. Ez így még itt belefér állítva. Amúgy nagyobbak ezek a fiókok, mint amire gondoltunk, mert nagyon sok minden belefér, és nagyon sok mindent elnyelnek. Nézzétek meg, az asztalt szinte már leürítettem, és még ebbe a fiókba is fér, és a másikban még nincsen semmi. Tehát a férjed jól dolgozott. Nagyon. Meg kell dicsérni. No, hát az van, hogy egyelőre így sikerült bepakoljunk, és még mindig üresek a fiókok, és az asztal is kiürült. Úgyhogy sokkal több minden fér be, mint mi azt gondoltuk. Úgy pakoltuk, hogy itt vannak az ilyen konyhai dolgok, igaz? Konyhai alapanyagok, Igen. cukorsó, Igen. fűszerek, edények. Még ide be fogunk tenni 1-2 dolgot, ha veszünk, mikor megyünk minden kirendelásra, külön-külön, mit tudom én, levestésztát, makarónit, málélisztet, stb. Kukoricadarát mondjuk úgy, igaz? Igen. Ebben a részbe pedig majd jönnek az ilyen bővebb, nagyobb helyet foglaló nyersanyagok szerintem, de ezt majd eldöntöd. Ilyen, hogy krumpli, paradicsom, paprika, stb. Igaz? Hát meglátjuk, hogy ezt még idővel ki fogjuk alakítani. Lehet, hogy épp a hűtőtáskába fognak ezek a dolgok bekerülni, már mint a paradicsom, a burgonyát, azt nem feltétlenül fogjuk tárolni hűtőtáskába. De hát most amennyire szükségünk van nekünk 2-3 napra, azt szerintem bőven el tudjuk itt is tárolni. Keresünk helyet ennek a hosszabbítónak. Én már kinéztem itt ebbe a kis sarokba itt bent. Szerintem ez itt nagyon okés. Aztán meglátjuk, hogy végleges helye marad ez vagy sem. Ide tesszük a láncot is. És annyit módosítottunk, hogy ide bekerült az egészségügyi kis dobozunk is. Ugye itt van az egészségügyi kis doboz, kéznél legyen itt a végén, ott van a hosszabbító, meg a lánc, tulajdonképpen ez az oldal. Ide már bekerültek az alapanyagok, teától megkezdve, stb. A lényeg, megpróbáltuk úgy átpakolni az egészet, hogy az alja ki legyen rakva, mert ellenkező esetben az autóban, hogy mozogunk, ugye megyünk, csúszkálni fog, tehát alulra van téve minden, és úgy pakolunk majd rá tetőre a többi dolgokat. Tehát ez a fiók megtelt, ez a fiók még üres. Ide jön a krumpli, stb. Mint mondottam. Igyekszünk helyet találni mindennek. Ezt már kinéztük. Bemegy? Igen, ez tökéletesen tökéletes bemegy ez a napernyő. És szerintem ezek a botok is simán beférnek oda. Igen, a botok is ott vannak. Jó.
Az ágyunkat már el is rendeztük. Ez lesz nagyjából a mi alvószobánk. És az van, hogy most nincs szivacs, most csak ilyen paplanokkal oldottuk meg, dupla paplannal, de már ez is jó vastag. És ahogy megjön a dupla szivacs, majd az helyét átveszi ennek a paplan rétegnek, és szerintem még jobban fogunk aludni, de majd elmondjuk, hogy tetszett nekünk ez a paplanoson való alvósdi. Szerintem jó lesz. Nézzük. Gabica már ki is próbálja. Hát hogyne. Tök jó. Tényleg? Nagyon Most jó. őszintén. Őszintén, igen. Ne verjünk át nézőket. Nem verünk át senkit, de tényleg jó. Jót tesz a hátgerincnek. Kemény? Nem annyira. Mennyire kemény? Hát jó, most keményen, mint az ágyba a matrac, de szerintem De ha lesz simán szivacs, lehet. akkor már okés lesz, nem? Igen, akkor tökéletes lesz. Ugye elől a székek így vannak, ide kerülnek még be, ide alulra, meg oda kerülnek majd dolgok, amiket a hátsó részen szállítunk, mikor utazunk, és tulajdonképpen ez az ágyunk. Nyújtsd a lábad? Ajjaj, még ott van bőven hely, és nem is vagy egész fent. Hát Nem, fent a nem fejednél még vagyok van egész legalább fent. egy 20 centi. No, szóval irány. Hát ez lesz az utazó verzió és beállítás. És mint látjátok, itt alul még azért minden üres mindkét oldalt, ugye? Szóval ide nagyon sok mindent lehet még tenni, nem beszélve erről a kis üres részről, itt a fiókról. Nem tudom, mennyire tudom megmutatni nektek. De oda jönnek a ruhák, bakancsok, cipők, tehát tulajdonképpen az ilyen dolgok. Gabica, hátul azért még, most mit csinálsz? Most egy plédet teszek ide a paplanra, tehát ugye, hogy vannak még hálózsákok, meg a felakaszthatós szék, amit ide gondoltunk betenni az ágyra, úgymond utazás közben, és teszek egy plédet, hogy ne az ágy nem ütkoszoljuk. Ja, szóval ide kerülnek azok a dolgok, amiket majd használunk, amikor megállunk valahol letáborozni vagy aludni. És akkor erre pakolunk rá. Így van. Aztán meglátjuk, hogy ezekből mi lesz az, amit viszünk magunkkal mindig mindenhova, és mi lesz az, amit csak bizonyos helyekre. Tapasztalat majd elmondja, majd elmondjuk nektek. Még betesszük ezt, és nem tudjuk, hogy szükség lesz rá, vagy nem. Meglátjuk, kiderül. Jó, lássuk, hogy hova tesszük a két kempingszéket, meg hova tesszük még a kis asztalt. Ebbe a hátizsákba a bakkancsok vannak. Egy ilyen pléd, amit le tudunk tenni a földre, és nem ázik át. Ugye az alján ilyen vízzáró réteg van. Valamint két poncsó, tehát ez ilyen túlélő táska, ha bármi is jönne. Azért van oda téve, mert hogyha ez akkor szükséges, ha megyünk túrázni bárhova, akkor ezt előveszik, tehát tulajdonképpen ez csak túrára megy. És ezt most ide betesszük. És be is fér. Igen. Esküszöm, nem lett. Mint hogy ennek lett volna méretezve. Pedig esküszöm, ez nem volt kimérve. Nézzétek meg! Igen. Hát, szerencse is velünk van. Ha-ha! És a másik oldalba pedig ugyanilyen doboz van, oda pedig jönnek a csereruhák. Mi nagyjából elkészültünk az első útunkra való bepakolással. Ebben vannak olyan dolgok, amiket mi úgy gondolunk, hogy szükségünk lesz rá, de az is lehet, hogy lesznek dolgok, amiket kiiktatunk majd a későbbiek során, illetve biztosan lesznek olyan dolgok, amik még nagyon hiányoznak, és majd kellenek. Például van ilyen kis lámpánk, ami feltölthető 220-ról, akkumulátorról, és lehet tölteni egyébként szivargyújtóról is, és egyébként sokáig ég, ilyen kis leddes lámpa, amit meg fogunk használni. Szóval az még itt nincs betéve, az egyelőre még bent van és töltődik. De lássuk, hogy néz ki az autó jelen pillanatban.
ugye ez a hátsó rész. Még egyszer, akkor ugye ide kerültek be a hosszabbító, lánc, stb. Egészségügyi kis dobozka. Itt egyelőre még zömében üres, de itt van bent a napozó ernyő, meg a túrabót. Ide kerültek be a konyhai eszközök. Ide a kis gázpalack, amin fogunk majd reggelit készíteni, vagy főzni, ha úgy alakul. Van a játék, illetve kis zacsik, meg ide kerülnek még majd egyébként az ilyen burgonya, paradicsom, stb. Vásárlások, amikor elindulunk útnak, meg hát a vizek, ugye az italok. Még egy baltát kell ezt betegyünk, mert hát azért balta nélkül nem lehet elindulni. Van egy nagy kés is egyébként az autóban valamerre. Itt ez az alvó rész. Az alvó rész úgy van megoldva, hogy mikor utazunk, akkor ide van minden téve. Egyenlőre tető csomagtartó nélkül. Ugye látszik, hogy itt van a tető csomagtartónak a lába, de még a tetőcsomagtartó még nincs lerendelve. Egyenlőre ide tettünk be hálózsákokat, ide tettünk be asztalt, itt vannak azok a kis csüngő ülőkék, a székek ide vannak betéve. Mikor mi aludni készülünk, lefeküdni, akkor ezek a dolgok mind kikerülnek innen. Minden az első ülésre megyen, és az első ülés lábakhoz, és akkor ez a rész kiürül, és tudunk aludni. Nagyjából így van az elképzelés. Láttátok, hogy hova jön a túlélő kis táska, az itt van bent. Ugye abban vannak a bakancsok, meg poncsó, meg stb. Itt még ezek a részek üresek, ide majd még jönnek a hűtőtáskák. Egyébként ezt a lábat ki lehet venni, mert ha ez nincs is itt, akkor is mutattuk, ugye, várjatok, mutassam, tehát ezt a lábat ki lehet venni, és ha ezt ki is vesszük, ugye ez csak arra van, hogy mikor mi befekszünk, akkor azért egy nagyobb súly van lényegesen, hogy az tartson és masszívabb legyen, de egyébként ha ezt most innen kiiktatom, ez simán megáll, mert össze van szerelve ezzel a kis dobozzal, úgyhogy igazából a szállításkor, amikor hűtőtáskát viszünk, ezek a lábak kijönnek. Ezt tulajdonképpen meg is mutattam, hogy ennyi az egész, így. És akkor itt van egy nagy üres tér, ahova lehet még pakolni akár hűtőtáskát, vagy bármit. Ez mindkét oldalon igaz. Hát nagyjából ennyi. Na hát végül erre az oldalra a vizek kerültek. Ugye itthon megtöltöttünk 5 palackot, 10 liter vizet viszünk magunkkal, ami jó lesz teafőzéshez, levesfőzéshez, vagy bármire, hogyha szükséges, akkor legyen víz nálunk. Ennyivel indulunk, egy délutántól másnap estig, tehát meglátjuk, hogy 24 órára elége nekünk 10 liter víz, ilyen dologra szerintem bőven. Közben megvan a balta is, remélem, hogy ezért majd a YouTube nem fog engemet letiltani. Szóval ezt mindenféleképpen kell vinni, ha erdőbe mentek, akkor ez elengedhetetlen, ennek is megvan a helye. Ezt elviekben ide próbálom betenni, lássuk, hogy sikerül, szerintem fog. Alulra lefektetve, alulra jön a balta, rájön a napernyő és rájönnek a botok. És még mindig van hely, még mindig sok minden befér ebbe a sarokba is. Nagyjából ennyi lett volna az indulás előtti készület. Az igazsághoz hozzátartozik, hogy ez így, ahogy mi bepakoltunk, ez 1-2 éjszakára maximum, ez így, ez a hely bőven elegendő. Tudunk vinni olyan dolgokat magunkkal, annyi dolgot, ami szükséges 2 napra, 2 éjszakára, mert láttátok, hogy még vannak bőven üres helyek. Igaz, hogy még meg fogunk állni venni dolgokat, üdítőket, kólát, sört, bort, stb. De azért bőven van benne hely még mindig. Na most Gabica készíti a krumplit, a hagymát, azért szeretnénk valamit főzögetni is. A helyzet az, hogy viszont ha hosszabb útra megyünk, tehát több éjszakára, több napra, nagyobb túrára Európába, akkor viszont elengedhetetlen lesz a tetőcsomagtartó, úgyhogy azt mindenféleképpen, gyere nyugodtan, gyere, úgyhogy azt mindenféleképpen kell, ezt rendeljünk majd, tehát hogyha hosszabb időre megyünk több napra, akkor a tetőcsomagtartó az nagyon kell lesz. Na, mit készítettél még el? A burgonyát és egy pár hagymát tettem be még. Akkor most már végeztünk a pakolással, indulhatunk. Még nem, mert még bent a ruhákat, a csereruhákat be kell pakolni, és a hűtős táskás élelmiszereket. Szóval igen, még ezek maradtak, és aztán indulunk, és akkor még meg fogunk állni majd egy marketbe, ugye, vagy valahol venni üdítőt és vizet az útra. Igen. Elektromos. Igen, elektromos hajó. Ezt honnan vetted? Igen. Tudom, hogy elektromos a hajó.
Igen, és innen súgtam, hát élni tudni kell. És sajnos nem lehet lejönni autóval. Kell keresünk valami helyet, hát a terepjáróval le tudunk ide jönni, mert nekünk itt lenne jó igazából kempingezni. Na, mi lihegünk, mert Már aki. én nem lihegek. Sziasztok! Hát így néz ki az autó belülről. Na lássuk, akkor fogunk-e vacsizni, vagy nem fogunk vacsizni. Sziasztok! Szia! Egészségünkre! Jó volt. Meglátjuk, milyen lesz az éjszaka. Majd reggel jelentkezünk. Na, jó reggelt mindenkinek! Jó reggelt!